Mit gondolsz, mi a leggyakoribb hiba az edzőteremben? Főleg a tartás, vagy akár a súlyokkal kapcsolatban is, hogy ki mennyire erőlteti meg magát. Szerintem az, amikor túl nagy súlyokat próbálnak meg használni az erőlétükhoz képest, illetve szabálytalanul végzik a gyakorlatokat, és megerőltetik vagy sérüléshez vezethet. Hogy lehetne ezt kiküszöbölni? Mindenképpen úgy, hogy ugye, aki szeretne edzeni, mindenképpen sokat utána néz, tehát tanul erről a dologról, valamint hát akár személyi edző segítségével az a leghatékonyabb. Hát a fokozatosság elve mindenképpen, tehát félre kell tenni ilyenkor szerintem az egót, és akkor kis súlyokkal, mivel szabályosan tudja csinálni az ember, és hogy fokozatosan erősödik, úgy lehet emelni a súlyt. Esetleg, ha valaki rutintalan vagy tapasztalatlan, akkor pedig személyi edző segítségének a kérése. Patrik, várj meg egy kicsit, te mit gondolsz egyébként erről? Ahogy a többiek is elmondták, ugye a súlyrángatás, a nem megfelelő súlyhasználat, ez nagyon nagy hibák és sérüléshez is vezethetnek, úgyhogy mindenféleképpen fogadjatok a személyedzőt, vagy legalább nézzetek utána az interneten. A legfontosabb, hogy jó forrásokból informálódjatok. Szóval találkozunk a Power Gymben, országszerte 4 helyen.